Tűzgátló fal, vagy tűzgátló válaszfal. Mai nap folyamán megpróbálom egy kicsit megvilágítani a kettő közötti különbséget. A tűzgátló fal esetében, azt mint mindenki nagyjából tudja, minden rajta keresztül menő szerkezetnek tűzgátló kivitelőnek kell lennie, tűzgátló ajtóval, tűzgátló átvezetéssel kell megoldani. A problémát a tűzgátló válaszfalak jelentik, mégpedig azért, mert még a mai napig is előfordulnak olyan bizonytalanságok, hogy pontosan mire szolgál ez a szerkezet, és hogyan is kellene azt kialakítani. Tudni kell, hogy a tűzgátló válaszfalnak nem a tűz terjedés megakadályozása az elsődleges feladata. Igazából úgy lehetne lefordítani a legegyszerűbben, hogy a tűzgátló válaszfal a tűzvédelmi szempontból figyelembe vett válaszfal szerkezet. Magyarul ezen szerkezeteket tekintjük tűzvédelmi szempontból klasszikusan válaszfalaknak. Korábban a jogszabályban minden válaszfalra volt tűzvédelmi követelmény, így olyan szerkezetekkel szemben is kellett tűzállósági határértéket igazolni, amelyek szakmai szempontból nem voltak igazából indokoltak, tehát például egy mosdóblokkon belüli válaszfal szerkezetek teljesen feleslegesen voltak tűzállósági határérték követelmény szerint megépítve. Amikor ez a jogalkotó számára is nyilvánvalóvá vált, megváltoztatta a jogszabályi követelményrendszert, és csak azoknak a szerkezeteknek kell követelményt teljesíteni, aminek valóban van értelme, amelyeknél valóban ez indokolt. Tehát a tűzgátló válaszfalak esetében nem kell minden szerkezeti átvezetésnél tűzgátló szerkezetet megvalósítani, így nem kell tűzgátló ajtót, tűzgátló csappantyút, tűzgátló lezárásokat kialakítani. Nyilván az fontos, hogy amikor átvezetésre kerül rajta egy cső vagy villamos átvezetés, akkor azokat le kell zárni, de nem kell tűzgátló módon megvalósítani azokat. Hol szükséges a tűzgátló válaszfalak megvalósítása? Önálló rendeltetési egységek között, menekülési útvonal határoló szerkezeteként, gyakorlatilag olyan helyiségek vonatkozásában, ahol ezt a jogszabály külön előírja. Ilyen például az egyik, a gépjármű tároló esetében, 20-nál kevesebb gépjármű tárolása esetén ennek a helyiségnek a határoló szerkezete legalább tűzgátló válaszfal kell, hogy legyen. Ami még fontos, hogy ebben a válaszfalban például lehet-e üvegezett szerkezetet elhelyezni. A válasz igen, a tűzgátló válaszfalban lehet üvegezett szerkezet, két esetet enged meg a jogszabály. Az egyik esetben, amikor beépített automata oltórendszerre védett a tér, akkor ott korlátozás nélkül lehet ezt megvalósítani. Amikor nincs oltórendszer, akkor az adott falfelület legfeljebb 20%-áig lehet üvegezett szerkezeteket alkalmazni. Menekülési útvonalat képező átrium esetében az automata oltórendszer védelmen túlmenően még szükséges, hogy a szintek közötti tűzátterjedés feltétele is teljesítésre kerüljön.